Sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Legutoljára 2 évvel ezelőtt jártunk Andalúziában, pontosabban azon belül Marbellában, és a 2 évvel ezelőtti marbellai videónak az intróját azt ugyanúgy ezen a helyen vettük fel, nem pont itt, de ugyanígy Ronda nevű településen. Ronda nevével ellentétben Andalúzia egyik legszebb települése, és ugye ezek a videók bár az ingatlan piacról szólnak, de mindig kell egy kis fűszer, egy kis történelmi érdekesség, mert ugye attól lesz igazán érdekes, vagy legalábbis én azt gondolom, hiszen a régiség is attól érdekes, hogyha megvan a sztoria. Hogyha elvetődtök ide Andalúziába, akkor mindenféleképpen gyertek fel ide megnézni Rondát. Egy nagyon érdekes kis hely, a római kori az alapja, aztán a mór építészet egyét viseli magán, mert hogy Andalúziában Mohamedán uralom volt évszázadokon keresztül. Tehát először megnézzük Rondát és Ronda óvárosát, aztán pedig lássuk, hogy mi történt az elmúlt 2 évben Marbellán. Tartsatok velünk! Y si tú me quieres, ven pa' aquí, te atreves. Dame esto lento, quiero sentir tu cuerpo. Volamos juntos, cuando estamos juntos. Ven pa' aquí, mi amor, hacemos el amor. El mundo se paró, solo esta pasión. Mira, me siento el calor de tu mira. Cuando se acerca estoy tranquila y no me importa nada. Fuego, yo siento contigo un fuego. Me mata el olor de tu cuerpo y no me importa nada. Me siento el calor de tu mira. Cuando se acerca estoy tranquila y no me importa nada. Fuego, yo siento contigo un fuego. Me mata el olor de tu cuerpo. Aquí mi amor, hacemos el amor. El mundo se paró, solo esta pasión. Az étlapon találtam egy érdekes nevet, úgy hívják, hogy Rabo de Toro a la Rondeña, ami azt jelenti, hogy bikafarok. Hát most gondoltam, én ezt megkóstolom. Megmondom őszintén, kicsit csalódott vagyok, mert arra számítottam, hogy... De hát ez látszólag ez nem az, hanem ez a bikafarka, tehát a... Na mindegy, szóval értitek. Állítólag nagyon finom, mindjárt ki fog derülni. Na, mintha ma reggel összebeszéltünk volna, olyan hasonlóan öltöztünk szép kékbe. Csak az nem látszik, hogy rajtam papucs van. De hát én nyaralni jöttem. Igen, én megdolgozom. Na, akkor egy kicsit térjünk rá a munka részére a dolognak, ha már jöttünk hozzád. Legutoljára 2023. júniusába jártunk Marbellán. Elröppent 2 év azóta. Ugye a legutóbbi videóban beszéltünk arról, hogy miért választják a magyarok Marbellát, és miért van az, hogy itt van egy egészen nagy magyar diaszpóra, beszéltünk a spanyolországi ingatlanpiac jogi oldaláról, akkor ugye adja magát a kérdés, hogy mi történt az elmúlt 2 évben Marbellán. Marbellán 2 év alatt nagyon sokat nőttek az árak, körülbelül 30%-nyit. Ez Budapest is tudja. Igen. Mondjál jobbat. Túl azon, hogy persze, hogy euróban, Jó, azt is fontos kiemelni. Nyertél. Igen. Tehát az értéknövekedés az megtörtént, az mindenképpen egy fontos szempont, és az, hogy folyamatos a kereslet. Az ingatlanok iránti igény az lankadatlan. Ennek természetesen nem csak az eddigi ingatlan iránti, meg az időjárás iránti vonzalom az oka, hanem ugye közben lett egy háború,
illetve hát már akkor is volt, de a hatásai most mutatkoznak meg. Akkor nem említettük, nem. Akkor még nem gondoltuk, hogy ez ennyi ideig fog tartani. Hát még nem foglalkoztunk annyit geopolitikával, mint mostában, Igen. azóta szakértők vagyunk ebbe is természetesen. Most már igen. Vicceltem természetesen. Igen. Szóval a háború miatt Lengyelországban rengetegen költöztek ki, és ez igaz Magyarországra is, mert egyrészt a sok-sok előnye miatt, amit már sokszor megemlítettünk, hogy jó az idő, jó az infrastruktúra, egészségügy, oktatás, belekapcsolódott ebbe a sorba egy olyan szempont is, hogy távol van a háborútól. Ugye legutóbb beszéltünk arról, hogy ugye miért dönt úgy sok mindenki, hogy Marbellára jön, de ha valaki nem nézte meg az előzőt, akkor javasoljuk, hogy ezt tegye meg. De ismételjük át, hogy mi az, ami miatt Marbella más. Tehát ugye Spanyolországban nagyon sok magyar jön, ezt tudjuk, ezt én is hallom otthon, hogy vannak mindenféle hívószavak, erről még később beszéljünk, kicsit részletesebben, de miért Marbella? Tehát ha valaki Spanyolországban gondolkodik, akkor mi az, ami miatt Marbella ennyire vonzó? Egy kicsit tisztázzuk ezt a kérdést, hogy nem csak Marbelláról beszélünk, hanem Marbella és vonzás körzete. Costa del Sol, és azon belül is a Malagától Esztepónáig terjedő régió az, ami a legnépszerűbb. Jelenleg is egyébként Esztepóna egyik tengerparti házában ülünk. Tehát ez a régió azért nagyon népszerű, mert az időjárás, de ugye erre lehetne mondani Alicantét is, és nagyon sok más régiót is, hogy jó az időjárás, tehát valószínűleg van jobb időjárású régió is. Aztán lehetne említeni az iskolákat, hogy magas színvonalú iskolák. Na itt már nem lenne annyi vetélytársunk a többi régióval, hogy ennyi nemzetközi iskola van. Az egészségügy, az ugye harmadik legjobb európai színvonalú egészségügyi ellátás van, ezt a konferencián is, amit szerveztél, elhangzott és említettem. Aztán az infrastruktúra, nem csak iskolákra és egészségügyi ellátásra gondolok, hanem itt van mit csinálni. Tehát rengeteg étterem, rengeteg szórakozóhely, bevásárlóközpont, kiváló minőségű közúthálózat, infrastruktúra összefoglalóan is hozzátartozik ehhez a képhez. És annyit még hozzátennék, ami már el is hangzott, hogy az elmúlt 2 évben, amióta itt voltatok, 20-30%-kal emelkedtek az árak. Ez azért mégis évi 10-15%-os áremelkedést jelent. Euróban az nem rossz. És Euróban nem rossz. Hát bocsáss meg, azt mondod, hogy ez egyébként átlag? Tehát, hogy évente az elmúlt időszak ez jellemző volt? Korábban, ezt talán még az előző videóban elhangzott, hogy évi átlagosan 5% emelkedés volt, de ez most zabolázatlanul elszabadult, és 10-15% is van. Ezt egyébként az új építésű ingatlanok értékesítési irodáiba is, ha besétálunk, és megkérdezzük, hogy most kezdik el építeni, átadás 2027-ben, mit kóstálnak, hogy mennyibe fog majd kerülni ez az ingatlan, és azonnal rávágja mindenki, hogy 30%-kal többet. Az oka ennek, ugye a háborút említetted, az nyilvánvaló, bárhol jártunk a világban, ezt mindenhol láttuk, tehát a törököknél, Dubájba, Tenerifén, de tulajdonképpen Albániában is, tehát a Balkánon is, Bulgáriában szintén tapasztaltuk, hogy a háború az hozott egy ilyen fajta kereslet feldúsulást, de emellett ugye volt itt nekünk mindenféle munkaerő és energia és építőanyag árrobbanásunk, tehát gondolom ezek mind hatottak az itteni piacra is. Természetesen a építőanyagok ára is, és emelkedett, de nem olyan mértékben azért, mint Magyarországon. Maga az élet is drágult, de még mindig össze lehet úgy válogatni élelmiszereket itt, és olyanokat vásárolni a boltban, minőségi élelmiszerekre gondolok, halakra és egészséges életmódhoz kapcsolódó összes ilyen termékre, hogy olcsóbban jössz ki, mint Magyarországon. És ezt nagyon sokan posztolják is videókon, TikTok, YouTube-on, hogy kiköltöztem Spanyolországba, olcsóbban meg tudom vásárolni az alapvető élelmiszereket, olcsóbb az egészségügyi ellátás, jobb színvonalú, tehát ez nem csak én állítom, hanem ez maga a valóság. És azok, akik kiköltöztek, azok nagyon rövid idő alatt akklimatizálódnak ez a környezethez, és talán tegnap este beszélgettünk, mikor megérkeztetek erről, hogy ha valaki Budapesten elért már egy színvonalat, és szeretne szintet lépni, vagy jobb életkörülmények között élni, nem tud már javítani a saját életkörülményein, hiába van pénze. Most itt ugyanabból a pénzösszegből egy olyan minőségi életet tud élni, amiben
ez, amit felsoroltam, ez a 6 pont, ez mind-mind hozzájárul, hogy a gyereke az iskolai oktatásra visszautalva 2 nyelvet a magyaron kívül anyanyelvi szinten fog beszélni. Hogyha bármi probléma van a családban, egészségügyi probléma, azonnal el tud menni, válogathat a magánklinikák és ellátórendszer szolgáltatói között könnyedén. És hogyha kedveszottyan hétvégén lemenni a tengerpartra, fogyasztani egy fantasztikus, egészséges paellát, vagy egy egybesült halat, akkor azt is meg tudja tenni, és ezt nem csak akkor, amikor nyaralni jön, hanem egész éven által. És ez a nagyon nagy kincs, hogy jó levegőn, friss levegőn, egészséges ételeket fogyasztva tud oly időt tölteni, és eltölteni úgy az idejét és a pénzét tartalmasan, értelmesen, amit nem tud megcsinálni Magyarországon, hiába van pénze. Vagy ha éppen úgy adódik kedve, akkor magára öltheti a Maseratiát vagy a Ferrariát, és akkor lefáradhat Puerto Los Banosba ugye egy kicsit villantani. Igen. Na, itt ahol vagyunk, ezt a lakást, ezt bemutatjuk-e? Én azt gondolom, hogy érdemes megnézni, bár ugye olyan média hírek keringenek, hogy már egy zuglói panel árából lehet vásárolni. Ezt később akartam előni, de jó, akkor legyen. Na, szóval akkor lehet-e egy zuglói panel árából valóban vásárolni? Lehet. Igen, lehet. Valószínűleg nem a Costa del Solon, vagy a Costa del Solnak azon a részét, amit már csak csúfolnak Costa del Solnak, mert bent van valahol a szárazföldön, és nyáron mondjuk akár 40 vagy 45 fok is bír lenni. Vagy pedig annyira messze van ettől a régiótól, hogy mondjuk 150-200 kilométert kell autózni, hogy ide eljusson. Azok, akik egyébként nem tehetik meg, hogy ezt a régió megfizessék, és mégis szeretnének kiköltözni, ismerek nagyon sok ilyen családot, azok innen mondjuk 150 kilométerre laknak, de mivel ott nincs munka, onnan autóznak be naponta, 300 kilométert autóznak, hogy egy festő, egy burkoló vagy egy takarítóbrigád itt meg tudja keresni azt a pénzét, amiből meg tud élni abban a régióban éppen lakik. De ezt itt nem tudná megfizetni. Se a bérleti díjakat, se az ingatlanokat. Tehát összesítve az, hogy lehet egy zuglói panelból venni tengerparti ingatlant, a válasz az, hogy lehet. Vannak olyan részei Spanyolországnak is például, ahol lehet. Marbellán és környékén meg nem lehet. Igen, ezt azért gondolom fontos leszögezni, mert nem akarunk hiú reményeket, meg illúziókat kelteni, vagy hogyha mégis ezt az állítást akarjuk mondani, akkor egy újépítésű ingatlan, itt egy ilyen belépő szintű újépítésű ingatlan 450 000 euró körül van, tehát akkor, ha így számoljuk, akkor 3 zuglói panel árából már lehet vásárolni itt egy újépítésű ingatlant, és ha visszakanyarodunk eredeti kérdésedre, hogy és ez az ingatlan, ezt meg 16 zuglói panel árából lehet megvásárolni. De van egy olyan érzésem nekem tegnap, hogy beszélgettünk, ugye, hát az előző videó kapcsán legalább egy ingatlanfejlesztővel több kapcsolatod van itt Marbellán, és egy komoly magyar vállalkozóval kevesebb otthon, azért ezt is mondjuk el. Tehát volt egy olyan érzésem, hogy azért ez egy olyan klub, ez a marbellai magyaroknak a köre, ahol szoktuk mondani, hogy az ingatlan közvetítő között nagy az Isten állatkertje és alacsony a kerítés. Na itt viszont a kerítés jó magas, tehát aki meg tudja ugrani azt, hogy otthonról ide ki cuccol, és tényleg meg tudja vetni a lábát, tehát nem turistaként kijött egy hónapra mondjuk, vagy 2-re, és aztán menet haza, mert elfogyott a pénz, hanem aki tényleg ide kijött, és itt meg tudta teremteni a saját életét, az azért egy igen erős klub. Igen, ez így igaz. Tehát magas a belépési limit, hogyha már így összefoglaltad, és ha mégis azon morfondírozik valaki, hogy befektetne ezen a környéken, és ugyan talál valami olcsóbb alternatívát, én azt tudom tanácsolni, hogyha talál bármilyen ingatlant, és az közel van a tengerparthoz, esetleg látja a tengert, akkor inkább picit többet költsön rá, és erre essen a választás, mint valahol valaki rásóz egy olyan ingatlant, amit csak fel kell újítani, ott fönn van a hegyekben, és nem látja a tengert, de majd jó lesz. Tehát nagyon sok ilyen önjelölt ingatlanos van, aki tegnap még lakást takarított, vagy éppen autót mosott, ma meg már ingatlanosnak adja ki magát, és a mai technikai eszközökkel, hogy a mesterséges intelligenciával tud olyan profilképet és olyan videót kreálni, hogy tényleg félrevezető tud lenni, és itt ragadom meg az alkalmat, hogy megköszönjem, hogy eljöttetek,
És, én köszönöm, hogy meghívtál minket, mert mi szeretünk itt lenni, nagyon azt elmondom. És én ugyan követem a technikai újdonságokat, és nagyon szórakoztató, hogy rólam is tud olyan videót készíteni az AI, mint hogyha én beszélnék, de ezt azért mondjuk el, Marci, hogy mi most itt vagyunk, húsvér emberek. Tényleg itt vagyunk. Tehát... Tényleg itt vagyunk, és semmi kamu nincs benne. Mondjuk a pálmafát azt egyébként hozhattunk, Budapesten is van olyan hely, ahol kiteszünk egy pálmafát, és akkor utána csak fölírjuk, hogy ez most Egyiptom, ez most mit tudom én, Szaranda, ez most Malaga, és akkor nem kell ennyit menni a világba. Pontosan. Tehát mi most egy kicsit fricskázzuk azokat, akik elkezdenek otthon a számítógép mellett tartalmat gyártani, de még soha nem tapasztalták meg ezt az életérzést, csak azt állítják, hogy ezt tudják. 2, soha nem vásároltak még ingatlant, csak másokat próbálnak rábeszélni rá, hogy vegyenek, és ez így hiteltelen. Van egy barátom, aki Svájcban él, és akkor múltkor beszéltünk, mondom, most jöttem az a Marbelláról. Jó, azt hallottam, hogy ott nagyon nehéz eladni. De mondom, várjál, mert akkor nem egyről beszélünk, mert én azt hallottam, hogy itt marha egyszerű eladni, mert hogy kereslet egyébként van, és az árak magasak. És akkor kiderült, hogy neki a barátja itt vásárolt valami, tehát az itteni Havanna lakótelepen, ugye ez otthon, hogy értelmezhető legyen, tehát ami otthon a Havanna lakótelep olyan van azért itt is a környéken, és akkor ugye ott vásárolt valamit, ami messzebb van a tengertől, mert nincsen értelmezhető terasza, ahol nincsen medence, nincsenek olyan szolgáltatások a közelbe, és hát amikor azt megvette, egy pár évig használta, majd hát minek ez nekem, és ezt marha nehéz volt eladni. De az is elhangzott, ugye néhány befektetőtől, hogy hát Marbella környékén, és akkor eljöttünk, és akkor jó beszoptuk, mert valahol a hegyen megvettünk valamit, ahol kiderült, hogy vízkorlátozás van, és a többi, és a többi. Tehát amikor azt mondják otthon nekem, mondjuk egy falumbeli srác mondja, hogy hú, most vettem Torrevillába, és akkor nagyon jó ingatlanokat tudok. Mondom, te, karancsai gyerek, Torrevillába, jó ingatlanokat, úgy, hogy itt beszélgetünk otthon a kocsma teraszon, na hagyjál már. Tehát ez nem így lesz. Tehát ennek nagyon utána kell járni, ha az ember azért értelmezhető, jó messziről látható összeget kell idehozni, hogy ingatlanba tudja fektetni. Tehát ezt úgy, hogy valakinek adsz a szavára, akit épp csak megismertél, vagy aki egyáltalán semmit nem tud felmutatni, tehát semmiféle hitelességet nem tud felmutatni. De azért jó pár éve koptatod itt a betont, illetve megcsináltad itt az életet, itt van a családod, és ha jól tudom, újabban étterem tulajdonosok is vagytok. Igen, a feleségemnek van egy étterme, majd na, te egy kicsit mélyebben és kipróbáljátok. Legyen úgy, egy kicsit mélyebben benne vagy itt a dolgokba, és talán nem véletlenül hív melyik a M1, nem az M1, melyik szokott hívni? TV2? RTL Klub, na jó van. Nem nézem a tévét, úgyhogy nézd el nekem. Na, szóval a fényezésedet itt abba hagynám, és akkor ezt, ahol most vagyunk, erről a lakásról mondja néhány dolgot. Ez a lakás tulajdonképpen egy 4 szintes sorház, közvetlenül a tengerparton. Legalsó szinten egy hatalmas nagy dupla vagy tripla garázs található, meg egy óriási tárolhelység. Aztán a következő szint, ahol mi most ülünk, itt egy hatalmas nappali konyhával és egy kis pihenőrésszel, és fent az emeleten, az első emeleten 3 fürdőszoba található. Gardróbbal, saját fürdőszobával. Igen. Pontosan. Ez a ismert fogalom, ez az ensuite fürdőszoba, vagyis hogy a szoba és a fürdőszoba egy különálló egységben található, tehát saját fürdőszobája van minden szobának, és végül a legtetején egy jacuzzi, egy barbecue és gyönyörű panorámás kilátás. Azt azért még hozzáteszem, hogy nem csak az ingatlanokról érdemes beszélni, hanem hogy hol helyezkedik el, és most nem csak a tengerpartra értem, hanem hogy egy olyan komplexumban, ahol minden 5 csillagos szolgáltatás megtalálható. Konditerem, belső medence, szauna, gőzfürdő, külső medencék, kert. Mit soroljak még? A szauna ilyen 35 fok melegben nekem marhára indokolatlan, de a többit azt támogatom. És egyébként felmerül a kérdés, hogy Budapesten mi a francért nem épít? Jó, hülye a kérdés. Tehát majdnem azt kérdezem, Budapesten mi a francért nem építenek ilyen szolgáltatásokkal rendelkező ingatlan, de építenek, csak azt a hétköznapi ember sajnos nem tudja megfizetni. Igen. Jó, mit szólnál hozzá, ha mennénk egy kört a lakásba, aztán jó, menjünk a következő helyszínre. Menjünk.
mellettem álló fiatal ember neve Horváth Péter. Szia, Peti! Szia, Marci! A Petiről azt kell tudni, hogy ő Elhefe, azaz dr. Horváth Zsolt fia, mellesleg közgazdászként végzett a Corvinuson, ugye? Igen, a Corvinus Egyetemen. Igen, és a diplomamunkádat ugye az itteni Marbella Costa del Sol ingatlan piacából. Pontosítva, igen, a ingatlan piaci árfolyam változás a Covid után a Costa del Solon. A munkát pedig az, hogy gazdasági adatelemző vagy. Igen, az egyik Big Four cégnél vagyok adatelemző. És nem mellesleg a saját kis portfóliódat, vagyonodat menedzseled a tőzsdén, Pontosan. stb. Illetve az ingatlanokba is feltételezem. Igen. Legalábbis az apák kapcsán biztosan. Igen. Na, szóval ebből a nézőpontból jön a kérdés, hogy akkor Magyarország, Balaton, Budapest, illetve Costa del Sol, Marbella szerinted mik a legfőbb különbségek? Köszönöm a kérdést, Marci. Fontos kiemelni, hogy egy euró alapú befektetésnél sokkal stabilabb befektetést érhetünk el, még a forint az elmúlt években jelentős árfolyam ingadozást mutatott Magyarországon 2023-tól 2025-ig. Amit még fontos kiemelni, hogy itt is az elmúlt évben 13% volt az ingatlan emelkedés, és ugyanúgy, euró mint alapon. Az euró alapon, tehát ez egy fokkal stabilabb, mint egy forint alapú. Illetve még ne felejtsük el, hogy most akár egy kormányváltozás is akár fenyegethet minket, Hát és igen. ez ilyenkor hatalmas változást eredményezhet a minden például saját devizánkban. Jön a gondolat, ugye, hogyha a következő kormány kipöcköli a családtámogatási rendszert, akkor ingatlanpiac off. Igen, és azt ne felejtsük el, hogy itt Marbellán nem támogatásokból vásárolnak az emberek, hanem saját pénzből, kedvből, mert ezt szezonban és off-szezonban is szeretik. Ez nem egy olyan szezonális alapú befektetés, mint akár a Balaton, hogy akkor csak nyáron. Itt télen-nyáron megy a befektetés, az ingatlanvásárlás, és ugyanúgy elérhető a bruttó 4,5-5%-os hozam a kiadásokból. Ugyanúgy, mint Balatonnál, Magyarországon, de még mindig euróban. Ugye hozzátesszük azt, hogy a Balaton igazából májustól szeptemberig, a budapesti ingatlanpiacon pedig éppen most fújjuk a buborékot akkorára, hogy ez a 4-5% ez nem igaz. Tehát már most ott tartunk, hogy 4% alá romlott a hozam, és az még mindig forint alapon van, tehát ebből a szempontból az igen jól hangzik. Itt meddig tart a szezon? Én azt kell, hogy mondjam, hogy egész évben, édesapám korábbi videójában talán már említette is, hogy 365 napból 300 napban napsütés van itt, a klíma tökéletes, mindent megtalálsz ugyanitt, kórházoktól kezdve, egyetemektől kezdve, iskolák, bármilyen kulturális és non-kulturális eseményekre el tudsz ide járni, tengerpart itt van, ha szerencsés vagy közel veszel, ha kevésbé, akkor egy fél óra autóútra van egy tengerpart, ami szerintem nagy szó. Abszolút. Hogyha valaki úgy döntene, hogy Costa del Solra hozna pénzt otthonról, akkor mit javasolnál neki? Én azt javasolnám, hogy most a jelen pillanatban 397-398 körül mozog az euró-forint árfolyam, minél előbb ezt váltsa le, illetve törekedjen arra, hogy legyen egy euró hozama, tehát a bevétele jöjjön euróból, ezt próbálja kamatoztatni, és minél előbb próbáljon egy euró alapú vásárlást itt Marbellán, a Costa del Solon létrehozni. Egy 500-600 ezer eurós ingatlan után éves szinten 15-30 ezer eurós éves bruttó hozamot tud ezek után elérni. Nem hangzik rosszul. De mit szólnál, ha innánk még egy koktélt? Benne vagyok, menjünk is. Volt nekem egyszer egy spanyol szerelemem, úgy hittak marihuana. Csodálatos asszony volt. És ezt tényleg felvetted? Na jó, ne szórakozzál, haladjunk. Azért van rajtam a kalap, mert azt mondta a bőrgyógyászom, hogy az erős napsütésben viseljek kalapot. Mondjuk ez most indokolatlan, de gondoltam beköszönök így is, ha már vettem ezt a szép kalapot. Itt mögöttem látható Castelló de Marbella, vagyis a Marbella erőd, ami tulajdonképpen egy mór erődítmény. A mórok a 700-as években kezdték elfoglalni az Ibériai félszigetet. A mórok muszlim népesség, és Afrikából jöttek, tehát tulajdonképpen a marokkói, nem biztos, hogy pontosan mondom, de a lényeg, hogy afrikai származású muszlimok voltak a mórok. Ezek az andalúziai óvárosok, ezek mind-mind a mór építészet emlékei tulajdonképpen. A mór uralom elég sokáig tartott, mert 1492-ben volt Granada, a granadai erőd visszafoglalása, ami az utolsó mór erődítmény volt az Ibériai félszigeten, tehát elég sokáig itt voltak a muszlimok. Gyertek velünk, fedezzük fel Marbella óvárosát!
kezdek egy kortyborral, mert ki vagyok már száradva. Vino de la Casa. Blanco. Na, szóval gasztronómiai rész, mert az van mondva, hogy legyenek ilyen gasztronómiai részek, akkor legyenek. Előttem a paella, ami egy ilyen tipikus spanyol kaja. Azt kell róla tudni, hogy sáfrány, a sáfránytól ilyen sárga, tehát az az, ami a különlegesség. Eredetileg Valenciába csinálták az első ilyen cuccot állítólag, és angolnából, csigából és zöldbabból. Hát ebbe is van valamilyen lótetűféle, majd ezt mindjárt megkóstoljuk, hogy milyen. Mostanra ugye az egész országban ezt csinálják, mert ők is elhitték, hogy ez ilyen spanyol étel. Szerintem nagyon finom, úgyhogy ajánlom mindenkinek, aki erre felé jár. Would you like to eat a lótetű? Tessék, parancsolni! Szóval itt vagyunk Marbellán, ahol csillivilli luxus, 5 csillagos hotelek, esténként az ember magára veszi a Maseratiát és úgy megy le a tengerpartra, te meg elhoztál engem egy ilyen, nem tudom hova, parkolóba. Minek? De nézd, innen tőlünk 100 méterre van egy 5 csillagos szálloda, a Marbella Club Hotel, és ilyen úton autózott 1947-ben Alfonso Hohenlohe, egy német nemesi családból származó úr, és lerobbant a kocsija. Tehát most átéljük azt, amit ő érzett. Igen, egy kis időutazás, hogy egy ilyen romos, felszórt kavicsos úton autózott a Mercedes kabriójával, ami 47-ben Európa még gyalogatta sebeit a háború után. Itt Spanyolországot nem gyalulta le a háború, és hát ez a nemes úr lerobbant Mercedes kabriójával arra döbbent, hogy jaj, de szép ez a hely. Hozzáteszem, hogy egy 10 000 fős halászfaluról beszélünk akkor még, és ő épített egy 10 000 fős halászfaluba egy 5 csillagos szállodát. Tehát így indult Marbellának a felemelkedése? Igen, tulajdonképpen ez volt 47-től 54-ig építették fel a szállodát, és 1954-ben átadták. Ide jártak Liza Minnelli-től kezdve nagy hírességek, Clint Eastwood, Sean Connery, aki később villát is vett. Na, jól tudom, nagyon felkapott hely. Jól tudom, akkor most is van itt hotelja Robert De Nirónak többek. Igen. Ugye? Tehát még mindig kedvelik a környéket az amerikai gazdagok is. Igen. Pár évvel ezelőtt a Puente Romano Hotel, ami 20 évvel később épült ehhez a Marbella Clubhoz képest, azért, és azért lett ez a neve, mert az első századból, a római korból származó romokat találtak, vagyis egy római hidat, ami szó szerint a Puente Romano neve, és oda építettek egy másik luxusszállodát, amelyet pár évvel ezelőtt részben vagy egészben Robert De Niro megvásárolt. És onnantól kezdve Puente Romano Nobu Hotelnak hívják, vagy aki csak Nobuként ismeri, az már csak Nobu Hotelként titulálja. Oké. Mi a program mára? Most elmegyünk megnézni egy beachfront apartmant, ami sokkal barátságosabb áru, és ezt az ingatlant szeretném bemutatni egy norvég kollégám segítségével. Oké, lássuk. Norvégul úgyse tudok. Arról mesélj egy kicsit, hogy hogy működik az ingatlan piac, az ingatlan közvetítő piac itt Marbellán. Igen, ez egy kicsit másképp van, mint Magyarországon. Mert Magyarországon úgy tudom, hogyha bekopogtatsz valahova,
és azoknak van a kínálatukban pár ingatlan, és elmész máshova, teljesen más kínálatot fogsz találni. Általában jó. Itt Spanyolországban... közös adatbázis, hogy... Értem. Igen. Úgy hallottam, hogy voltak már erre törekvések, de még nem jött létre ez a közös adatbázis. A közös adatbázis előnye itt Spanyolországban az, hogy bármelyik irodához bemész, ugyanazt az adatbázist és ugyanazt a kínálatot látod, és itt az ügynökségek egymással kollaborálnak, vagy magyar szóval élve együttműködnek. De jó lenne, hogyha ide meg tudnánk érkezni. Nagyon nagy barátságban működünk együtt, és segítjük egymás munkáját. Sokszor, hogyha én nem ismerem jól azt az ingatlant, tehát hogy is ismernék 20 000 ingatlant, akkor az, aki legjobban ismeri, aki a tulajdonossal vagy az építtetővel volt kapcsolatban, nálamnál sokkal profibban bemutatja az ingatlant, és olyanokat is tud róla, amit én nem. Tehát nekem szükségem van az ő segítségére. Ha pedig nekem vannak listázásaim, ugyanúgy nálam is bekopogtatnak ezek az ügynökségek, és azt mondják, hogy hello, van egy ügyfelem, elküldi a regisztrációt, így működik a folyamat, én visszaigazolom, hogy beregisztráltam az ügyfelé, és megmutatjuk neki az ingatlant. Hadd kérdezzek egy fontosat. Ha jól értelek, akkor az úgy van, hogy te kötsz egy kizárólagos szerződést a tulajdonossal, mert miért is kötné más miatt, mert ugye mindenki mindenkivel egyébként összedolgozik, tehát a szerződésed kizárólagos. Magyarul nem kell azon izgulnod, hogy majd te ki leszel hagyva a bizniszből. Nem azért nem kell izguljak, hogy kihagynának az bizniszből, mert kizárólagos a szerződésem, mert a tulajdonosok egy kicsit félnek ettől a szótól, de gondolom Magyarországon is egy ilyen vörös posztó, hogy kizárólagos szerződés. Bárhogy, jó. No, a tulajdonosok nem nagyon szeretik ezt, viszont ez a belső rendszer premizálja, vagy előnyben részesíti azokat, akik először belistázzák azt az ingatlant. Tehát tulajdonképpen nekem nincs is nagyon nagy szükségem itt erre az exkluzivitásra, és meg tudom nyugtatni az ügyfelet, az eladót, hogy jó, ha nem járulsz hozzá exkluzivitáshoz, semmi probléma, csak hadd legyek én az első liszter, aki először belistázta. Ugyanis a belső rendszerben megjelenik, hogy a Move to Marbella volt az első liszter, és még alatta lehet, hogy 3-4 ingatlan iroda belistázta, de engem fog fölhívni abban a tudatban a másik agency, hogy ő biztos jobb kapcsolatban van a tulajjal, hiszen ő listázta először, a második az már csak második, harmadik, mint az olimpiákon, mindenki a aranyérmesről beszél, és a második, harmadik helyezett is nagyon nagy teljesítményt hajtott végre, itt is, aki belistázza másodjára, harmadjára, de mégse őt fogják hívni, hanem engem. No, és hogyha ugye valaki Magyarországról érkezik, és ezzel a reflexel, amit otthon tapasztalt, itt kezd el nézelődni, akkor zsigerből először bekopogtat, vagy beszeretne kopogtatni több irodába, annak reményében, hogy más lesz a kínálat, de ugye nem lesz az. Aztán új fejlesztésekhez bekopogtatnak, és azt gondolják, hogy kedvezményt kapnak. Mondok egy példát, hogyha ki van írva egy ingatlan, hogy 600 000 euró, amiben nekünk van már benne jutalékunk, hogyha 2 ügynökség, akkor 2 felé oszlik, vagy ha 3, akkor 3 felé. De ha bekopogtat egy mezei ember, mert ott van az értékesítés iroda az építkezés mellett, annak reményében, hogy na ő, hogy most jól fog járni, ilyen magyaros logikával, az nem így szokott történni, hanem ő ugyanúgy 600 000-ért fogja megkapni, csak a különbség az, hogy neki egy svéd, egy norvég, egy angol agent ott az építési terület mellett a kis irodában eladta 600 000 euróért, de onnantól kezdve semmilyen segítséget nem kap. Tőlünk viszont, te nagyon jól tudod, hogy mennyire fontos végigkísérni a vásárlás folyamatán a vevőket, mert millió egy apró kis kérdés merül föl, hogy mi lesz a közös költség, ki fizeti ezt, ki fizeti azt, mi lesz a garanciákkal az építkezésen felépített, felújított ingatlanokkal kapcsolatosan. Tehát ezek nagyon-nagyon fontosak, és én nem akarom túldimenzionálni a mi szerepünket, de hogyha van itt valakinek egy embere, főleg egy külföldi országban, de szerintem ez Magyarországon is nagyon fontos, hogy aki az ő érdekeit képviseli, ennél fontosabb nincs, és mindez nem kerül egy fillérjébe se az illetőnek. Oké, tehát nem kell kommandózni. Nem. Mert közös adatbázis Igen. van, és gyakorlatilag egy ingatlan közvetítőt megkerestél, akkor eléred a teljes piacot. Ez nagyon fontos. Már erre felé kéne fejlődni. Na de, hol vagyunk most? Most mi Estepónán vagyunk, a város központtól pár lépésre, a parti sétány itt van mellettünk, és ez egy tipikus olyan ingatlan, amit szerettem volna megmutatni, ami 2 dologra mutat példát. Az egyik, hogy mennyire jól együtt lehet működni egy másik ügynökséggel. Hamarosan megérkezik Christopher, aki egy norvég úriember, itt él szintén hozzám hasonlóan 10 éve. A másik, amire nagyon jó példa, hogy jelenleg itt 2025-ben beszélgetünk nyáron,
egy kétszobás, közvetlen tengerparti, 100 négyzetméteres, kétszobás, kétfürdős lakás, hozzá egy ugyanekkora méretű tetőterasszal, jacuzzival, szaunával, nyári konyhával együtt, mennyibe kerül? Mit gondolsz, hogy szerinted mennyibe kerül ez az ingatlan? Az a baj, hogy tudom, mert elmondtad. 1.250.000 euró. Pontosan, tehát 480 millió forintról beszélünk, és én úgy hallottam, bár nem ismerem a magyar ingatlanpiacot, hogy ezért az árért budai oldalon lehet szép ingatlanokat kapni, talán még drágábban is. Ezt a minőséget nem csinálják Magyarországon, mert tehát, hogy a tengert az hogy tudnád látni, Igen. Esetleg egy kis Dunát, egy kis parlamentet, stb., hogy tehát egyesek biztos azért nézik a parlamentet a teraszokról, hogy tudjanak köpködni, vagy én nem tudom, ismerem a magyar politikai viszonyokat, de ezt a minőséget nem csinálják Budapesten. Egyszerűen a budai oldalon az ingatlanoknak a nagy része ugyanúgy, mint országszerte régi, tehát egy régi épületbe, ami már készen van, nem tudsz kialakítani egy ilyen dolgot, mint amit itt látunk. A tetőterasz az ismeretlen, ugye arra készültünk, hogy esik a hó, de hát már nem esik a hó, úgyhogy éppen csinálhatnánk tetőteraszokat is. Otthon kétféle lakos tető van, az egyik az már beazott, a másik majd befog. Tehát innentől ezek nem járható burkolatok, stb. Nem lehet felmenni a tetőre. Medence, tehát a medence az csak az ilyen high-end dolgokban van saját medence, de sokszor még ott se. Hát azt már ne is mondjam, hogy a födémek, hanem úgy vannak kialakítva, nem tudsz emeletre felvinni medencét. Tehát ezt a minőséget hiába keresed. Jó, hát akkor megérkezik Christopher, és megmutatja nektek az ingatlant, és remélem, hogy sokaknak megtetszik, mert itt 7 penthouse-t hoztak létre ebben a régi építésű ingatlanban, tehát teljesen felújított, és még van 2. Na, nézzük meg, hol van Christopher. Jó. Hi Christopher, nice to meet you. Nice to meet you. So let me introduce you Christopher. He's a real estate agent from Norway, right? Yes. Okay. So please tell us something about this apartment. Of course, of course. So welcome to Punta Plata Beach. This is a 2-bedroom, 2-bathrooms apartment. It's about 30 meters from the beach. So it has a beautiful inside decor with Bosch materials at the kitchen. You had a patio upstairs of about 97 square meters with a jacuzzi, sauna, and a bar with fridge, water supply, and a grill. So if you want something really nice in Estepona, this is kind of what you will be looking for. Welcome to the master bedroom. This one is also connected to one of the bathrooms. This is the view that you will have from these amazing penthouses. So this is beachfront. You're about 30 meters from the actual sea. So all the bedrooms is also equipped with closet space that you can move like this. So perfect quality as well. Welcome to the rooftop of these penthouses. As you can see, there's good space. Every apartment here will include a jacuzzi as well, so you can sit here and relax and enjoy this amazing view. This is what Estepona is all about. Nem rossz a tengerpart, de azért ennek a hegytetőnek is megvan a varázsa. Ez a kilátás ez nem semmi. Főleg, hogy az ember lábánál itt van konkrétan a golfpálya. A most következő 2 lakás, amit meg fogunk nézni, rövid távra van bérbeadva, és a Horváth Zsolték kezelik. Tehát, hogyha valaki turistának szeretne ide jönni, akkor a most következő minőségű ingatlanokba tudják őt elhelyezni, vagyis ebbe lehet szállást foglalni, mellesleg a 2 ingatlan eladó is. Számos szolgáltatás kapcsolódik ezekhez az ingatlanokhoz. Történetesen van itt egy étterem a lakópark oldalában, vagy aljában, ahol gyakorlatilag all you can eat, reggeli, ebéd, vacsora, amit az ember szeretne, és gyakorlatilag ki se kell mozdulni az épületből. De a többit beszéljük meg a lakásban. Ez egész különleges volt, ahogy ide érkeztünk, mert azt láttam, hogy a lift úgy van megoldva, hogy a plebsza második emeletig tud jönni, arisztokráciának van külön kis kulcsocska, és a lift bejön a lakásba tulajdonképpen. Tehát van egy privát lifted a kéróhoz. De
És ugyanez vissza a garázsba is, mert csak kis kulccsal lehet lejutni a garázsba, tehát akárki nem randalírozik a garázsba. Na hát ezért mondom arisztokrácia, mint kérem szépen. Hol vagyunk most? Mi most területileg az önkormányzati területi felosztásban Mihaszban vagyunk, azon belül is Kalanova Golfon. Ugye az embereknek két választása van általában, és két csoportra tagolódnak, akik itt ingatlan vásárolnak. Valaki esküszik a beachfrontra, és csak a tengerparton, van, aki meg azt mondja, hát be nem tenném a lábomat, mert rozsdásodik a korlát, és minden évben át kell festeni, mert nagy a páratartalom, nem száradnak a ruhák, és a többi, és a többi. És ők, ez a csoport persze természetesen esküszik, hogy a golfpálya mellett, vagy fenn a hegyekbe gyönyörű panorámás kilátással. Hát mondjuk azért a panoráma az nem elhanyagolható innen, jó magasan vagyunk, és akkor most szúrná be a viccemet, ami miatt az egész videó készült, mert csak ezért jöttünk el Marbellára, Lóri edzőbe, ezt neked küldöm. Hogyha feljársz Mihaszba, nem lesz a lábad Mihaszna. Na, ezt szerettem volna elmondani, mehetünk tovább, azt hiszem. Jó. Most, hogy a szarviccek részen túl vagyunk, és mielőtt a lakást bejárjuk, azért legyen egy kis veleje is ennek az egész történetnek. Ugye Petivel már beszéltünk itt hozamokról és minden egyébről, de ugye most az előző videó után 2 évvel milyen vastag pénztárcával kell elindulni ahhoz, hogy az ember Marbellán meg tudja vetni a lábát? Hát 2 évhez képest mostanáig spórolni kellett, hozzá kell adni természetesen. Például ez a lakás, amit majd később most megmutatunk, ez egy 890 000 eurós, 2 szobás, panorámás lakás, 2 fürdővel. 1 millió euró alatt van, tehát ez egészen normálisan hangzik. Az itt létetek alatt eddig ez a legolcsóbb. Tehát fölötte pedig egy hatalmas tetőterasz, amit szintén lehet használni. Nem is az a lényeg ennek az urbanizációnak, hogy ilyen tágas és gyönyörű terek vannak, és szép a kilátás, hanem, hogy ebben az urbanizációban 5 csillagos szolgáltatások vannak. Mit értek ez alatt? Tehát nem tudsz olyat mondani, ami ne lenne. Biztos azért tudsz olyat mondani, de majd a végén még hozzáteszek egy olyan dolgot, amire nem is gondoltál. Bogrács állványt nem láttam sehol például. Na akkor csak találtál valamit, ha nincs. De Tessék. Itt hátul például van egy önálló grillterasz, ahol lehet grillezni, és ha kihúzod a grillterasz alsó fiókját, akkor tele van sörrel és üdítővel, úgyhogy... Hát miért nem azzal kezdted? Mindegy. Ha itt az ember lakik ebben a úgynevezett One Residence-ben, akkor van egy mobil applikációd, amivel le tudod foglalni azt, hogy szeretnél a pároddal szaunázni, törökfürdőzni, vagy belső medencében fürdőzni. És akkor csak te vagy, és csak ti használjátok. Ugyanez igaz a tárgyalóteremre is, ami egy jól felszerelt tárgyalóterem, nagysebességű internettel, prezentációs eszközökkel, tévével, tehát ott például online lehet dolgozni, videokonferenciákra ideális. Aztán ugyanígy az applikációval foglalható még a moziszoba, tehát ha van egy szuper foci meccs, és azt a családtagjaiddal és barátaiddal szeretnéd megnézni, akkor applikáción lefoglalod, és megtekintheted. Azon kívül van egy játszószoba, vagy egy ilyen születésnapszoba, amit le lehet foglalni, és a partikat ott lehet tartani, tehát nem muszáj a saját lakásodat összekoszolni ahhoz, hogy te itt meghívál egy vendégsereget. Mekkora gondolat, és valaki kitakarítja helyetted, vagy neked kell? A végén azért egy alaptakarítást meg kell csinálni, de a végén a többi aprólékosabb takarítást megcsinálják. Na jó. És akkor, amire nem gondoltál a végén, ugye, mert egy golfpálya mellett vagyunk, de van, aki még nagyon kezdő, és hogy ne kiüsse a szomszéd ablakát egy golflabdával, van egy golf szimulátorgép, és nagyon komoly, arra is lehet foglalni. Az egy körülbelül akkora helység, mint ez, itt egy nagy nappali, ahol elcsapkodsz egy labdát, egy golf szimulátor segítségével, és ő pontosan méri, hogy milyen szögben, hova fog leesni, és hova érkezik. Úgyhogy fantasztikus az a lehetőség is. Hát ugye falusi gyerekként elég nehezen értelmezhető, ez nagyon sok minden, megmondom őszintén, de az tény, hogy tehát nem tudom, hogy hol hallottam még Dubajon kívül ilyen mértékű kiszolgálásról. Na, szóval én azt így nevezném, hogy eléggé 5 csillagos szolgáltatások, azon túl, hogy az alap, ami minden más lakóparkban jelen van, hogy biztonsági szolgálat, 24 éves biztonsági szolgálat, hogy külső-belső medencék, illetve külső medencék mindenhol, és gyönyörű gondozott park, az is egy nagyon fontos összetevője ezeknek a lakóparkoknak. Mondtad, hogy spórolni lett az elmúlt 2 évben, hogyha valaki itt ingatlant szeretne vásárolni. Hát azért a tegnap este tanulságaként elmondom, hogy
Tehát azt mondtad, hogy 20-30%-kal nőttek az ingatlanárak, elmondom, hogy a sörára is 20-30%-kal nőtt. Életem legdrágább söre, 11,5 euró, egy kis 0,33-as. Tehát ja, nyilván ez ugye a bulikázás, tehát az éjszakában, hogyha az ember belemegy, akkor ott azért fel kell készülni pénztárcával. A bolt az egyébként egyáltalán nem drága, ahogy szokták mondani, akik propagálják Spanyolországot, de bemész a boltba, akkor olcsóbban tudsz bevásárolni. Hát én ezt meg nem mértem, de különösebb különbséget nem fedeztünk fel, tehát csak a korrektség kedvéért ezt is elmondtam. Viszont ha már így hasonlítgatjuk a Magyarországot Spanyolországgal, akkor az a kérdés merül fel, pláne, hogyha ingatlan bérbeadásról és mondjuk turistás, tehát rövidtávú bérbeadásról beszélünk, hogy azért azt halljuk világszerte, hogy kezdegetik ezt a turistásdit megszorítani itt-ott. Tehát például Teneriféről érkeznek olyan hírek, hogy ott már nem olyan egyszerű engedélyt szerezni. Budapesten ugye moratórium van. És most moratórium van, tehát 2 éves moratórium van, nem adnak új engedélyt. Illetve van egyik kedvencem a helyi önazonosság védelméről szóló nagyszerű törvény, amikor is ugye az önkormányzatok hozhatnak olyan döntést, hogy te nem költözhetsz be, csak úgy nem vehetsz ingatlan, csak valamiféle feltételek teljesítés esetén. Mi a helyzet itt Marbella környékén ezzel? Mert hogyha valaki azt mondja, hogy akkor én üzletre vennék itt ingatlant, akkor ezek azért felmerülhetnek ezek a kérdések. Itt is voltak szigorítások. Többek között hoztak egy új törvényt, ami alapján a lakóközösségek kezébe adták a döntést, ugyanis nagyon sokszor egyes lakóparkokban annyi turista jött nyáron, hogy igen zavaró volt azok számára, akik itt élnek életvételszerűen. Ez elsősorban Malaga egyes kerületeire volt érvényes, ahol hoztak olyan szabályozást is, hogy direkt piros zónák vannak, ahová nem lehet már turistáknak ingatlanokat kiadni. Aztán voltak olyan luxus lakóparkok, ahol 70-80%-ban ott élő emberek vannak, és nem turisták, nem turisztikai célból használják, ott is megtiltották. De errefele, Mijas, Calahonda, Marbella, Estepona felé elég ritka még ez, hogy az egész urbanizációban letiltanák a engedélyek kiadását. De mit gondolsz, várható ilyen? Valószínűleg egyébként ezt az egészet a politika mozgatja, meg a hotel lobby. De tudod, hogy van, tehát a 7. kerület buli negyed, az egyik a legmenőbb export cikke volt mondjuk Budapestnek, és akkor az ottani vezetésnek, hát nyilván azok fogják megszavazni a következő ciklust, akik ott laknak, és akkor a lakosságszám csökkent, nem tudok pontos számokat mondani, mit tudom én, 15 000-ről mondjuk 5 000-re, és akkor őnekik kell, tehát olyan döntést kell hozni, ami miatt ők x-elni fognak, és őket idegesíti a turista, akkor bizony. Na. Hát pedig szerintem annak a javait ők tették zsebre, és szóval elég jövedelmező tud lenni egy ilyen vállalkozás. Nem nagyon nagy, tehát én azt szoktam mondani, hogy aki arra célra vesz ingatlant, hogy rövid távon kiadja, az valószínűleg egy ilyen közepes, biztonságos befektetést keres, és nincs jobb ötlete, hogy nagyobb pénzeket keressen. Tehát azért nem a világ legjobb bizniszének tartom én ezt a rövidtávú kiadást. Abszolút, ugye az ingatlan egy, hogy is szoktuk mondani, vasbetonba, téglába fagyott tőke tulajdonképpen. Igen. Tehát ha éppen nincs egy olyan vállalkozásod, amibe azt a pénzt visszafordítanád, vagy ha éppen van egy vállalkozásod, ami kitermelte azt a vagyont, akkor jön a kérdés, hogy na hova. És akkor az ingatlan az egy olyan hely, ahová el lehet tenni nagyobb összegeket is. Hát ezért szoktam azt mondani, hogy ha valaki vesz egy ilyen ingatlant azzal a céllal, hogy kiadja rövid távra, akkor lehet, hogy azt az 5%-ot, 6%-ot megkeresi vele, viszont nagyon fontos, hogy hozzáadjuk azt az értéknövekedést, amit az ingatlan produkál, ami sokkal jelentősebb, mint az, amit a kiadásokkal lehet keresni. Ahogy azt a beszélgetésünk elején is már említettük, hogy emelkedtek az árak, ugye azért azt ne feledjük el, hogy az elmúlt pár évben igencsak meglódultak, és ez a 10-15% per év áremelkedés egyes zónákban még több. Ez ugye még mindig átlagszámokról beszélünk. Tehát ezek a nagy számok, meg még hozzáadjuk azt a 6%-os hozamot, ami a rövidtávú kiadással volt, akkor simán kikerekedhet 20%-ra is. Hát pláne, hogy euróban van. És hogy euróban. Illetve még egy fontos szempont, hogy azon sem kell aggódni, hogyha esetleg
valaki rövid távúval nem szeretne bajlódni, hiszen ott van még a hosszú távú kiadás is, ha az az ingatlan például ilyen helyen van. Ez egy családosok számára igazán ideális környék, ahol ennyi szolgáltatás van, közel vannak nemzetközi iskolák, autóval 10-15 perc alatt oda lehet jutni a sulikba, külön órákra vinni a gyerekeket. Ezek népszerű ingatlanok, ebből a szempontból is hosszú távon is ki lehet adni őket. Az, aki még nem döntött el, hogy vásárolna, azok azt szokták csinálni, hogy kijönnek, kibérelnek egy évre valamit, egy színvonalasat, kifizetik azt a 2-3 ezer eurót, azért az alatt nem nagyon van ingatlan, azért tegyük hozzá itt a környéken. Tehát 2-3 ezer eurót havonta kifizetnek, és gyönyörű körülmények között élnek, van lehetőségük kipróbálni, hogy akklimatizálódik majd a gyerek az iskolába, hogy fog alkalmazkodni az itteni oktatási rendszerhez. De eddig még, akiket hallottam, mindenki ódákat zengedez, hogy mennyire türelmes az oktatási rendszer, és mennyire szuperül fölvették a ritmust a gyerekek. Igen, azt hallottuk. Egyébként foglalkoztok, jól emlékszem, hogy foglalkoztok property management-tel, tehát ha valaki Igen. szeretné, rátok tudja bízni. A tavalyi évben döntöttünk úgy, hogy ezt saját kézbe vesszük, és a Move to Marbella mellett a Welcome to Marbellát is létrehoztuk, ami direkt erre a célra szakosodott, tehát a nálunk landoló olyan ingatlanok, amelyeknél a tulajdonos megkér bennünket, hogy kezeljük rövid távon. Erre mi kidolgoztunk egy olyan rendszert, amelyben most már mi is használjuk az artificial intelligenciát, és ez a mesterséges intelligenciával spékelt program figyeli, hogy a környékben mennyi ingatlan van kiadva, milyen áron, és ahhoz hozzáigazítja a mi kiadási árainkat. Ezért maximalizálni tudjuk egyrészt a kihasználtságot, másrészt maximalizálni tudjuk az elkérhető árat is. És ezek a rendszernek a segítségével, illetve egy másik ingatlan menedzsment rendszer segítségével közvetlen foglalásokat is elfogadunk. Erre a célra van saját dedikált kolléganőnk, aki az ingatlan átadásokkal foglalkozik, van, aki a hirdetésekkel, és van olyan is, aki a karbantartáson, mert egy lakásban mindig történik valami. Abszolút, az így munkahely tulajdonképpen, Igen. valakinek több lakása van. Szóval ilyen szempontból mi a teljes körű szolgáltatást nyújtjuk ezekkel az ingatlanokkal kapcsolatosan, és a végén elszámolunk a tulajdonos felé a kiadási számokkal, hogy mennyi bevétel született, mennyi kiadásunk volt, és mennyi marad neki. Tudjuk, hogy Magyarországon a piacot erőteljesen befolyásolja mindenféle állami intézkedés és mindenféle kedvezményes hitelek, meg családtámogatás, meg stb. Tehát a piacban lévő erőnek egy jó részét ezek az intézkedések adják, és hát ugye ott van a Damoklész kardja, hogy ha majd egyszer azt mondják, hogy hát ez holnaptól nincs, akkor vajon mi történik. Itt mi a helyzet ezzel? Tehát aki Marbellára jön vásárolni, az egyáltalán vesz fel hitelt, vagy van itt valami bármiféle ilyen dotáció az ingatlanpiac tekintetében, ezzel mi van? Igen, nagyon jó kérdés, mert pont tegnap hívott egy úriember, aki el szeretne költeni 1 millió eurót Magyarországról, és azt gondolta, hogy lenne 3 ingatlant. Mit ad Isten, nem mindenki csóró Magyarországon, ugye? Hát, ha valakinek erre felmerül a kérdés, hogy ebből az 1 millióból 3 ingatlant vegyen, tudod, most már ismerjük az árakat, hogy azért 1 millióból 3 ingatlan elég nehéz lesz megvásárolni, Hát de azt lehet, mondta, hogy semmi gond, csak hitelt is venne föl hozzá. Na most itt nehezedik meg a helyzet, mert Magyarországon nincs euró. Hogyha nincs euró, akkor a spanyol bankok ugyanúgy kezelik Magyarországot, mint a románokat, ahol ugye lej van, és ők nem fognak kapni olyan arányú hiteleket, mint azokban az országokban, ahol euró alapú elszámolás van. Tehát nem biztonságos országnak tekintik Magyarországot, amiatt, hogy az euró és a forint közötti árfolyam azért ugrálhat. Emiatt azzal szemben, aki itt vásárol, vagy Európa alapú fizetése van, vagy jövedelme, az simán megkaphatja 70, esetleg 80% hitelt is, de a 70 a leggyakoribb, és 30% önerővel kell rendelkezni. Ezzel szemben, aki Magyarországról jön, és forint alapú, vagy Romániából, hogy ne csak Magyarországról beszéljünk, ők 50%-nál több hitelt nem fognak kapni. De kapnak egyáltalán? Kaphatnak, csak itt jön az, hogy lehet, de csak akkor, hogyha ilyen és ilyen feltételeknek megfelel. Tehát nem könnyű hitelhez jutni Magyarországon. Nem olyan könnyű. Sajnos nagyon sokan propagálják mindenféle fórumokon, hogy majd én intézek neked hitelt, meg stb., hogy a saját utcájába beterelje az ügyfelet. De számoljunk már egy picit utána, hogyha valaki szeretne fölvenni mondjuk 200 000 euró hitelt,
aminek 25 évre mondjuk 1000 euró lenne a törlesztő részlete, ez így rendben is van, de a fizetésének nem lehet több a törlesztő részlet, mint 30%-a. Tehát tulajdonképpen az 1000 eurós törlesztő részlethez neki produkálni kell olyan 3500-4000 eurós fizetést hivatalosan. Nem osztalékot, nem bérleti díjból szedtem, kiszámláztam valakinek, hanem fizetést. Magyarországon meg ismerve az ottani adószabályokat nem kedvező fizetésben kivenni a jövedelmet, nagyon nem, inkább osztalékba szokták, és akkor mindenki szembesül ezzel a kérdéssel, hogy jaj Istenem, hát nekem nincs annyi fizetésem, de nekem osztalékom van. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon kevés magyarnak van 3500-4000 eurós fizetése, hivatalosan, nettó, amit elkölthet bérleti törlesztő részletre. Talán csak vállalatigazgatóknak, vagy magas beosztásuknak, de ismerve itt a vásárlói profilt, ők viszont nem szoktak hitelt fölvenni. Oké, tehát nem jellemző nálatok. Nem. A másik kérdés, ami felmerül, hogy na de cég vehet-e föl hitelt? Magyar cég itt Spanyolországban spanyol ingatlanvásárlásra nem vehet föl hitelt. Spanyol cég vehet föl spanyol ingatlanvásárlásra hitelt, amelynek már van 1 vagy 2 lezárt adóéve, és kedvezőek a számok. És azért valljuk meg őszintén, a spanyol adórendszer és Spanyolországba céget üzemeltetni nem annyira kedvező, mint hogyha mondjuk Magyarországon hallom, hogy vannak ilyen vállalkozás segítő kisvállalkozások, vagy olyan vállalkozási formák, aminél kedvezőbb az adózás. Például Kiba. Például Kiba is említettem, nem tudom mi ez a betűszó, de... Ezt most hadd ne fordítsam, mert mindenki kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét, könyvelőjét, és akkor az így rendben leszünk. Ez itt nem adótanácsadás, ha eddig ez nem jött volna át. A többi náció vásárlói, ők jellemző a hitel? Tehát, hogy a magyar nem tud felvenni, mert nincsen fizetése jó? Nem, ez az érdekes, hogy most már 14-15 éve foglalkozom itt ingatlanokkal, és az előző látogatásodhoz képest is az elmúlt 2 évben sem, meg előtte sem. Hiteles ügyletünk szerintem ez idő alatt volt vagy 2. Oké, tehát akkor azt mondhatjuk, hogy itt egyáltalán nem a hitel duzzasztja. Nem, egyáltalán nem. És a külföldi vásárlóknál sem jellemző. Nagyon ritka, hogy egy svéd vagy egy belga hitelt vesz föl, de mondhatjuk úgy, hogy 95% hitel nélkül, és 5% vagy 10% ebben a régióban legalábbis hitel nélkül vásárol. Tehát itt nem az a mozgatórugó, hogy most vannak-e kedvezményes hitelek. Hát ehhez képest, ugye tegnap este Banos, ugye Puerto Los Banos, ugye jó? Puerto Banos, igen. Puerto Banos. Van ugye sétálunk ott a sétányon, és akkor jön szembe egy Rolls-Royce, mögötte egy Lamborghini, ez az igazi, az a sportkocsi, az a ilyen kocka, tehát ilyen 4-szögletes alakú ilyen lapos autó, és akkor mindkettőn gyanúsan dubai rendszám, egy darab számjeggyel. Nem biztos, hogy jól mondom, de én úgy tudom, hogy az a rendszám Dubajban, amin egy darab számjegy van, az az uralkodó családnak a... tehát, hogy csak nekik van az a rendszám. Szóval, hogy mi mozgatja a piacot, valószínű ez. Igen, inkább ez, hogy ide áramlik a pénz, áramlik a tőke, és rengetegen akarnak vásárolni. Akinek már van Dubajba, az itt is vásárol. Nagy dubai befektetői csoportok, Dar Global és társai itt vettek óriási telkeket, Ben Avis és ezen a környéken, mert ugye Marbellán már elfogytak a telkek, az építési telkek, tehát a perem kerületein. Azért jönnek Mihaszba, hogy a lábuk ne legyen Mihaszna. Igen, pontosan. Szóval ezek a nagy befektetői csoportok itt most nagy lépésekre készülnek, és mindenféle 5 csillagos szállodák nevével fémjelzett lakóparkok épülnek, lesz majd Hyatt Park, meg Kempinski Park, stb., amelyekben ugyanez lesz a cél, mint ebben a lakóparkban, amit említettem, hogy 5 csillagos szolgáltatások, ezekben is majd egy ilyen mindent, amit egy szállodában megkapnál, olyan jellegű szolgáltatásokat ők is szeretnének nyújtani, ők fognak nyújtani. Na, szerintem ezt a részt most túlbeszéltük, menjünk rá erre a lakásra, ahol most üldögélünk, mit kell róla tudni. Ez egy 2 szobás, 2 fürdőszobás penthouse lakás, az One Residence-ben, ugyan a belső tere olyan 85-90 négyzetméter körül található, a külső részén még van ezen a szinten még egy 40-50 négyzetméteres terasz, és még egyszer ugyanez a négyzetméter, az a 85-90 plusz 45, a tetőteraszon még egyszer megismétlődik, hiszen egy hatalmas tetőterasz van hozzá, amit be is lehet esetleg építeni,
ott ki lehet alakítani még egy szobát, de akinek elegendő ez a 2 szoba, és ez a hatalmas terasz a jacuzzival rajta, én azt gondolom, hogy itt is nagyon jól tudja érezni magát. És még egy érdekesség, hogy amikor Magyarországról jönnek az emberek, akkor ugye sok helyen kevés a terasz, vagy kicsi terasz van. Itt viszont megfordul az arány. A lakás egy kicsit kisebb, és a teraszok nagyobbak. És ezt majd látni fogjuk a lakás bemutatójában, hogy igazából ennek a lakásnak az óriási értéke a kilátás és a hatalmas teraszok. És a szolgáltatás lista, amit az előbb felsoroltál. Igen, pontosan. Oké. Na, ha ezt láttuk, akkor nézzük a következő helyszínt. Menjünk! Itt vagyunk Kalanova Golfnál, a golfpályák tövében. Ez, hogyha el tudjuk egy kicsit helyezni, hogy Malagától, amikor a reptérre leszállunk, hol vagyunk, ez 15 perc autóval, egészen a kalahondai lejárathoz kell eljönni, és 15 perc alatt már itt is lehet lenni. Amint látjuk, rengeteg építkezés van. Építődaruk serege áll ki a hegyoldalakból. Ezeket a lakásokat már most a tervasztalon eladták. Nagy része el van adva. Amikor még elkezdték az értékesítést, akkor még lehetett válogatni. Általában 450-500 ezer eurótól fölfele vannak a 2 szobás lakások. Ahol most vagyunk, az szintén egy új építésű, de nem a legújabb, hanem ezt már egy kicsivel régebben építették, és ez egy 3 szobás, 3 fürdős, hatalmas teraszos duplex penthouse lakás, amiről azt kell tudni, hogy a terek és a kilátás az páratlan. Tehát a 3 fürdő és 3 szoba mellett egy hatalmas tágas nappali, a konyhával egyben nyitva, és a nappaliból, hogyha kilépünk, akkor van egy ilyen kis télitkert, ami be van fedve, tehát télen is élvezhető a napsütés, amikor esetleg nincs a legeslegjobb idő, bár azért attól nem kell félni, hogy itt rossz idő lenne. Ha pedig napozni szeretnénk, akkor ezen a csodálatos teraszon lehet napfürdőzni, és a csodás kilátást látni egészen le a Costa del Solra. Mellettem ülő hölgy neve Rossio Martin Merchan. Ő egy ügyvéd, aki Dr. Horváth Zsolttal dolgozik itt Marbellán, és most angolra fogunk váltani, mert a spanyolom az még az angolomnál is rosszabb, úgyhogy most angolul fogunk egy kicsit beszélgetni, vagyis bízom benne, hogy inkább ő fog, mert az én hunglisomtól meg szeretnélek titeket kímélni. So, Rossio, as far I know, you are a lawyer and you are working with Miguel. Dr. Horváth Zsolt Miguel, ugye ez a ő teljes neve. Please tell us something about the real estate market in Marbella. So what do you recommend to the Hungarian buyers? As a legal point of view, I can recommend, first of all, if they want to buy a property in Marbella, the best thing is to find a good real estate, okay? Someone that's honest, that show, you know, the good properties and good prices, okay? It's true that now the average price in Marbella, in this area, is about 5,000 euros per square meter, okay? In Malaga, that is like the capital, is the province, okay, is about 3,000, and the average in Spain is 2,500, okay, more or less, okay? This is more or less by the statistics, okay? Then we can see that we are in a place where the square meter, you know, is very nice Expensive, price yes. and very expensive. Yeah, but there is a reason. Exactly, but it's because, you know, we are in Marbella, we have a very nice quality life here. We're still having, you know, we have security, we have good food, good weather. It's, I think, a place where
people that in their retirement, wants to be, or people that they want to have like a second residency, they like to have a property here in Marbella, or even to change the residency and to start living in Marbella, okay? I have clients in these different situations, okay? It's a very, since COVID, I think that Marbella is one of the cities in the world more attractive, that people likes to come, and it's because I think, it's a nice place to grow up the children, to finalize the life here, in the retirement and everything. Then I think that for Hungarians, for foreign people, when they arrive to Spain, okay, to Marbella in particular, okay, that we are here, I think that it's important to find a good lawyer that knows about the system, not only, of course, the language is very important, then you can communicate, okay? And in my opinion, you can use the English also, or it is necessary to know the Spanish language? No, in Marbella, if you know English, it's enough. I have clients that imagine British clients that they are 30 years living in Marbella and they don't know to say even hello. I met Hungarian people Good here, morning. and they cannot speak even English. So exactly, but in Marbella, if you speak English, it's very easy to live, okay? Even for the children, because we have international schools. But normally, my experience with Hungarians is when they come here, they prefer to have the children in a Spanish school, because then they can grow up, with 2 or 3 languages. Okay, that's the what for I us, see here. For us, it's a very important, because nobody can understand the Hungarian language. Exactly. This is unique, but we can do with the Hungarian language nothing. So exactly. No, but now I think in Marbella or in the in Costa del Sol, it's a quite big community from Hungarian people. It's a lot of people now living here, that they are resident here. I can say that because the collaboration I have with Miguel, that we know each other now for 13 years, more or less, I can say that 30% of my clients, they are Hungarian. Hungarians, they speak English. Most of them, they are living here. Most of them, they have here, like a second resident, but it's a lot of Hungarian people that they come here to do business in Marbella also, not only, to buy a property or to live, also to install, their life here, Okay. Then coming back, to the purchase legal process, I think that we can divide, the process in 3 steps, okay? We have the first part, that is like when the client find the dream property, okay, and they want to go ahead with this property. It's not too hard here. No, it's not difficult. Then they find, they go normally, by hand with the real estate, and then when they find the properties, when they come to me, okay. In that moment, what I do the due diligence of the property. I see all the legalities about the property, that the property has first occupancy license, no charge, everything is paid, till today. Then, I do all this process till we arrive to the notary date, okay, where we pay the rest of the money, okay, and you become an owner in Marbella, okay. Then in this time is when it's like the second step, where I need to do the post-venta, the post-sale, or the post-purchase, where I need to pay the taxes, the transmission tax, the notary, the land registry. Then I prepare everything. In the first step, we also open bank account. We prepare the NIE number, that is, like the tax number that this person is going to have in Spain for any transaction, okay? And then when you become owner, everything is registered in the land registry, okay? You are owner in Spain for a property, then every year you still need to pay, okay, taxes in Spain, okay? Then every year I remind my clients that they need to pay their taxes, okay? So you stay in connection with your... connection always with the clients. Your clients, yeah. Exactly. Then normally I work with them with power of attorney. Then I have access to the bank account, but some of them no. Then what I do is every year I send an email to them. I remind them that they need to pay the local tax and the garbage and the non-resident tax.
Normally what they do is they send the money to my client account and I do all the process for them. But then, you know, since you become an owner in Spain, you have obligations in Spain with the tax office. In Hungary is the same, you know, you still having. And Similar, yes. Exactly. Then in my office, what we do, we take care of the clients, not only in a legal point of view, also in the tax point of view. We open companies, we can do, you know, legal, you know, all the legal, but also taxes, labor, we do everything. The only thing I don't do is criminal because I don't like this kind of clients. Of course, of course. I have one more question. What is the biggest mistake what the buyers can do? Trying to be a lawyer in Spain, because most of them, this is like a little fight that I have with the Hungarian people more than maybe with other clients. Because we know everything about the real estate market. We know everything. No, and also because what I try to transmit them is that the purchase process in Hungary is completely different than in Spain. Then it's difficult for me to try to explain to them, you know, the process in Spain when they are like close to their own. I'm a real estate agent in Hungary, so don't tell me. You know that, no? Yeah. Then this is my advice to them is that they need to find, you know, a lawyer or a professional with whom, you know, they are confident and they need to trust on the lawyer, okay, and to follow the indications of the lawyer, because it's gonna be easier for everybody. And I think that the energy that you put in the process is better and everything goes perfect at the end in this way. Okay, Tossio. Muchas gracias. Welcome. Thank you very much. Thank you. Mi a helyzet az ingatlan felújítással? Ugye merül fel a kérdés egy olyan területen, mint Marbella, ahol átlagnál magasabb ingatlanok vannak, és hát ugye nem most kezdett épülni ez az egész környék, igen, hogy itt azért megöregszenek az ingatlanok, esetleg a tulajdonosaik is, esetleg továbbadják, stb. És akkor ugye jó lehetőségnek tűnik megvenni, felújítani, nem? Igen, abszolút. Most már 15. éve dolgozunk itt a Costa del Sol, és eddig általában én mindig visszautasítottam az embereket, hogy bocsánat, nem foglalkozunk felújítással, de aztán az idei elején meggondoltam magam, és összeraktunk egy olyan csapatot, akikkel meg tudjuk csinálni most már ezeket a felújításokat. Úgyhogy kérdésedre visszatérve, igen, a felújítás az egy olyan igény, amivel muszáj foglalkozni, bár eddig nem szerettünk volna. A lényeg az, hogy ha egy új urbanizációban vásárol valaki, akkor rögtön készen kap valamit, de nem 15 biztos, évig nem téma, de aztán ez következik. Illetve valószínűleg, hogyha jó lokációban akar vásárolni, ott már nem nagyon lesz új építkezés. És ezért például most, ahol vagyunk, ez a Puente Romano 5 csillagos szálloda a szomszédságában, a Terrazas de Puente Romano, az egy gyönyörű, óriási nagy lakás, mert ma már nem építenek ilyen méretű lakásokat, tehát egy 300 négyzetméteres lakás teraszokkal már nincsen a mai piacon, de ez egy akkora lakás, és ennek a lakásnak a felújítása valóban értéknövelő, úgyhogy ha megnézzük, 3,7 millió, 4 millió körül lehet megvásárolni egy ilyen ingatlant, plusz a felújítás több mint fél millió euró, 500 000 euróról beszélünk, de az ingatlan nagy valószínűséggel 5-6 millió eurót fog súrolni abban a pillanatban, hogy elkészült. Úgyhogy megmutatom a régi képeket, a régi videót is, hogy nézett ki ez az ingatlan korábban. A képeken majd látni, hogy azért nem volt ez annyira rossz állapotú. Hát, de a luxus az luxus. De a luxusnak nem felelt meg ezeknek az igényeknek, illetve mindjárt megnézzük azt, hogy jelen pillanatban hol tartunk. Azért mosolyog az orrom alatt, mert ugye Budapesten szoktak jönni a 50 négyzetméteres luxus lakások, tudod. Ez egy kicsit ebbe a kontextusba visszaes. De akkor megnézzük az építkezést? Igen, nézzük meg, jó, és utána megmutatom, hogy hova lehet eljutni, amikor már kész lesz. Jó, úgy legyen. Ha szóval ez volna az a hány négyzetméter még egyszer? Hát közel 300 négyzetméter. 300 négyzetméteres lakás, nem családi ház, lakás. Ugye az a vicc, hogy otthon Budapesten a 300 négyzetméteres családi házakat marha nehezen tudjuk ám eladni. De azok a luxus nem súrolják, a legtöbb legalábbis. Igen. Szóval igen.
Itt azért az az érdekesség, most éppen le van takarva sajnos még, de itt ez alatt a kör alakú, speciális fényekkel ellátott bejáratnál ugyanilyen formájú, gyönyörű szép Tehát van kövek egy mintapadló. Van egy mintázat padló, és ha kimegyünk ide a raktárba, akkor itt még látszik a... És ez itt valami terasz lesz, itt van kertkapcsolat, meg minden, igen, most nem látszik. Most nem látszik sajnos. És akkor ez lesz, ez valami teraszféle. Ez a terasz lesz. Igen, ez az egész nagy, marha nagy valami, ez a nappali. Igen. Ezt képzeld, ezek nem gerendák, hanem gipszkartonnal lehet olyat csinálni, mintha gerenda lenne, hogy megmaradjon az a stílus, ami egy picit így, egy kicsit andalúz, egy kicsit modern. Úgyhogy készítettünk egy virtuál túrt is, amiben meg lehet nézni, hogy hogy fog kinézni az ingatlan, amikor készen van. Én meglepődtem, hogy ezek a fiúk, ahogy elterveztük, lépésről lépésre ugyanúgy csinálják. Itt majd látni fogjátok azt a kerek ablakot például, ami fából van, illetve ajtókeretet, amit fából van elkészítve. Aha. Ja, hogy ez. Aha. Ezek lesznek berakva, és ezek a képek majd visszaköszönnek a virtuál túron, hogy ezek lesznek berakva valóban. Milyen jó kis feladat lehet lekerekíteni ott a felső sarkát az ajtó. Ott már például a szobában, amikből bemegyünk, ott már be is van rakva. Hálószoba, gondolom. Ez egy kis szoba, és itt is gerendákat raktunk. És ennek megvan már a gazdája. Igen. Tehát ezt már valaki megvette, és valaki... Itt is látszanak a gerendák. Természetesen ezek le lesznek úgy burkolva fával, mint hogyha valódi gerendák lennének. Aha. Az majd látszik így a virtuál túron. Ez lesz a fürdő. Ez az egyik fürdő. Jó, kicsit túl sokan vagyunk benne. Ez a vendégfürdőszoba egyébként. Hát igen, a main fürdőre lettem volna kíváncsi, de az még nincs leburkolva. Hogy ezt meg tudjuk mutatni. Élvezétek a virtuál túrt, amit átküldtem, és nézzétek meg, hogy lehet egy régi lakásból egy újat elkészíteni. Oké. Na, hát akkor nincs más hátra, mint a záró gondolatok, nem? Igen. Jó, akkor menjünk. Buenas tardes, amigos! Ahol most vagyunk, az a Caminito del Rey. Egy órányira van Marbellától, és érdemes ide eljönni. Itt a háttérben talán látszik, hogy nem semmi a kilátás innen sem. Amit kell tudni az egészről, hogy van ott az a víz, akkor szülente bötbe, ennek mesterséges vívők, mesterséges tavak, és itt van 2 vízerőmű, amik ugye a hegyekből lezudt faltampok vizét hasznosítják, és ezeknek az összekapcsolása tulajdonképpen a Caminito del Rey. Tehát ez nem turistáknak épült az útvonal. Itt azt olvastam róla, hogy itt az elmúlt években itt több ember meghalt, tehát hogy lepotyogtak erről a hegyi ösvényről, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mivel fogunk itt találkozni. Na, az az érdekes, hogy ezek a madarak, ezek keselyű. És mivel ugye nem nagyon van itt élővilág, de a keselyű az csak döglött állatokat eszik, és mivel nincsen élővilág, ezért a kormány megoldja, hogy legyen nekik mit enni, úgyhogy beteg állatokat hoznak ide a farmokról, stb. Tehát tök érdekes. Máté, az utolsó napra megint jól elfáradtam. Ez nem lett kevésbé
szaladós ez a néhány nap, amit itt töltöttünk nálad. De most milyen jól összeöltöztünk, ezt nem tudom, figyeled-e? Igen. Szándékos volt. Mondjuk a citromjaimat Azt nem tudtam reprodukálni. Mert ezt nem beszéltük meg előre, úgyhogy jó van, akkor ez aztán nem lesz probléma. Na, utolsó kérdések egyik, ami eszembe jutott, hogy ha megbeszéltük, hogy alakult a piac, meg hogy mi hajtja, meg stb. Mik a kilátások szerinted? Hogy mik a kilátások itt, mivel hogy Spanyolországban amúgy is hiány van ingatlanokból, sokkal több házasság, sokkal több háztartás jön létre, mint ahány új ingatlan épül, konkrétan 2-szer annyi. Ehhez még hozzájárul az, hogy Marbella és környékén iszonyatos erős a külföldi kereslet, és elég tőkeerős kereslet, nem csak Európából, hanem arab országokból, és most már Amerikából, Kanadából is. Tehát ez egy olyan felhajtó erő a piacnak, hogy az előző időszakhoz képest 2025-re ugye 10%-kal nőttek az árak, legalábbis Marbella és környékén. A prognosztika szerint ez folytatódik 2026-ban is. Tehát azok, akik most vásárláson gondolkodnak, majdnem bevásárlásra csúszott át a szó azért, mert tényleg sokan több ingatlant is vásárolnak, és konkrétan bevásárolnak ingatlanokból. Az új építésűek tényleg pillanatok alatt elkelnek. Szóval azok, akik most vásárolnak, várhatóan az ő ingatlanjaik a 2026-os esztendőben is ismételten 10%-kal átlagosan fognak emelkedni. Ez természetesen csak egy átlagszám, tehát lesznek régiók, ahol ez sokkal magasabb is lesz. Tehát tulajdonképpen hiába van a csúcsok csúcsán a piac. Igen. Igaz lesz az, hogy a legjobb időpont az tegnap lett volna. Igen, ezt gyakran ismételjük mi ingatlanosok, hogy ez mikor kellett volna vásárolni tegnap. Úgyhogy ez Marbellára különösen igaz. Úgyhogy én azt tudom javasolni, aki még nem vette meg a Marbella ingatlanját, vagy csak gondolkodik rajta, az ne sokat töprengjen, mert legközelebb jövőre már sokkal drágábban tudom neki ajánlani. Ezt látom a magyar tömegeket otthon, hogy mindannyian rohannak majd. Na mindegy, de ne vicceljük ezt el, sajnos a magyar valóság olyan, amilyen. De hát azért itt láttuk, hogy van, aki ezt megteheti, mert egészen sok magyar hangot hallottunk itt, amióta itt vagyunk. Na, utolsó kérdésem, az nem más, mint amit a legutóbb is feltettem, hogy mi az a mondjuk 3 dolog, amit javasolnál azoknak az embereknek, azoknak a magyar befektetőknek, családoknak, akik tervezik, hogy itt fektetnének be, vagy ide költöznének. Engedd el őket valamilyen 3 hasznos gondolattal. Egyrészt ugye ez többször elhangzott már az interjúban, hogy másképp működik ez az ingatlan piac itt, mint Magyarországon, tehát inkább csak összekavarja az üzletünket és az ő keresésüket, hogyha több helyre bekopogtatnak. Tehát ha megbíznak bennünk, akkor onnantól kezdve minden ingatlanhoz hozzáférünk, tehát ezt mindenképpen első pontként kiemelném, hogy fölösleges bekopogtatni több helyre. A másik nagyon fontos dolog, amit jó tanácsként mondanék, hogy ne álmodozzon senki arról, hogy itt most egy iszonyat nagyot fog alkudni, mert általában az árakban egy 5%-os alkú azért benne szokott foglalva lenni, de sokkal nagyobbat ne álmodjunk. Ez nem az a hely. Ez nem az a hely, ahol nagyot lehet alkudni, és az alkalmi vétel, ha van is, az pillanatok alatt elkel, tehát azt már nem bírja ki ez a piac, hogy ő itt szétnéz, hazautazik, gondolkodik, törpöl, és 2 hónap múlva visszajön, hogy hol van az ingatlan, mert az már nem lesz meg. És ez nem csak egy ingatlanos trükk, ez maga a valóság. Nincs más hátra, mint hogy megköszönjem ezt a néhány napot. Élvezet volt. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Valamikor folytassuk majd. Rendben van. Köszönöm. Köszönöm. Ne pakolgass már ezt a fogat. Jó van már, jó. Majdnem ittam belőle. Miért? Hadd feszüljön az az ing. Miért? Magán legközelebb lokáció, mi az? Vagyis a lábad nem lesz mi haszna, Nem, és itt kapcsolható. hogyha feljársz mi haszba. Az egész kirándulást ezért csináltuk, most így rájöttem. Ha hallgatok erre a kis pimaszra, Akkor feljártok mi haszba, és nem lesz a lábatok mi haszna. mi most területileg az önkormányzati terület felosztásban Mihaszban vagyunk. Most mondjam el? Vártam, hogy rossz a poén.